Sziasztok, itt Ács 95, hát mondom, megvárom még de ez egy 10 perces ez a videó, úgyhogy átléptetem inkább. Vagy még a rendőrök kísérgetnek, meg stb. Na mindegy. Hát úgy gondoltam, kezdek ilyen San Andreas-es sorozatot, azt nem garantálom, hogy kódok nélkül fogom vinni, mert én nem vagyok az a típus, aki kódok nélkül viszi, mert van azért egy-két, hogy fogalmazok, így mondom, szar küldetés. Azért tényleg. Épp nem lehet kód nélkül. Még így az elején megpróbálok kódok nélkül játszani, mint például első akárhány küldetést, amire még nem kell lövöldözni. Úgy az, ja, ez visz. Hát igen, azért hálán töltött idő, meg több úgyhogy jó. Bla bla bla. Ez a fej. Ja, itt kezd biciklivel menekülni, mi? Ja. Hogy hol rágva, azt nem tudom. Amúgy ezek de jó, hogy engem találnak meg. Én megyek, én leszarom. Amúgy tudom, hogy nem erre kéne jönni, de én erre jövök most. És hogy látom, jó döntés is volt. A fasz volt jó döntés, mert ezek itt vannak utánam. De most már azt ültetik. Beszarok. Különösen, de azért nyugodtan nem lehetne menni. Ja, nyugisan meg, csak én vagyok lassú, értem. Ez igen, ez a tipikus magyar biciklizés, hogy kimegyek itt és akkor nem nézek széjjel. Így ma mentem befel a Nyíregyre, várososzni, majdnem buszos elcsapott egy izét. Csávókát, öj, biciklin. De ezzel a küldetés még csak 10 teletet kapok. Való életben itt úgy nem ugrotnák el, ahogy van. Nem baj. Szangál vagyok, hálán is leugratok, ha kell. Akkor persze azt mondom, leugratnák, de amúgy kurvára nem. Öj! Túlmentünk. Hát 45 van. Na jó.
azt jelenti, hogy ezeket a szangákat elraktam, de mi a ráknak? Majdnem ebbe nyomtam, hogy bemenjek. És akkor elmentjük, jó? Vagy már? De én raknám, sziasztok, mert hallom, hogy lent csörög a matávol.